Sziasztok, én Peti vagyok, és ez egy Minecraftos videó helyett egy szereplőválogatás. Szereplőválogatás. Igen. És már egy videót csináltunk, csak ez az okos Petike kikapcsolta. Nem, hát írtam. Ja, tényleg! A Game Mod 0! Ja, tényleg! Game Mod 0-ztem, és akkor kikapcsoltam, mert nekem a nullával indul a Fraps. És akkor ez a szereplőválogatás arra fog szólni, hogy hát... Akkor mondd el a feltételeket. Mondom a feltételeket. Hogy legyél 8 éven felett, de gyere a képembe, legyél érthető, hát hogy ne legyen mikrofonod, nem muszáj eredeti Minecraft-tal rendelkezzél, és nem kell eredeti Minecraft-tal rendelkezzél, és azon kívül még, tudom. Legyen humorérzéked. Igen, Balázsnak ez a kérése, de az nem annyira muszáj. Hát Majd... jó, hogy ne legyen már olyan, hogy egy ilyen lapos kis videó, hogy így, hát ez az, de ez jó, nem is az a lényeg, hogy most itt... annyira viccesek leszünk minden. Meg azért ne legyen megsértődve, ha csúnyán beszélünk egy videó közben, vagyis mert én szoktam. Igen, én nem. Hajdat videóknak. Hát, ja. Jó van. Te is most sokat beszél csúnyán, tehát én ezt megszoktam. Igen, én megszoktam, de, mondom tovább a feltételeket. A Minecraft nem kell mindent megadnod, minden ilyen cuccokat. Hát például, csak hogy mikor születtél, mikor, hol hány laksz. éves vagy, azt kérjük. Igen, csak azt kérjük. Azt, hogy hány éves vagy, hát legyél 8 éven de felett, azt, hogy és ne hazudj meg, ne csinálj olyanokat, hogy például hangtorzítóval beadod mindent, beadsz hangtorzítóval mindent, azt 8 éves vagy, olyanokat ne csinálj. Mert akkor kitiltunk véglegesen a csapatból. Ja, és akkor még azt is akarjuk mondani, hogy ez nem ez a végleges csatorna, mert ez csak a sima Peti csatornája, de mi majd ilyen közös csatornába fogunk felrakni, ahol én, Peti, Martin King 01, amúgy az én nevem az Balázs, ha igen, valaki kérdezni. Ezt már mondtam. 12 igen, éves vagyok amúgy. Igen. Én nem mondom, mert én rossz vagyok. Igen, és akkor... És te sem mondd ki. És akkor... Ami most én nem tudom, hány éves vagy. Ó, de okos vagy te is. De mindegy, ez nem az és a lényeg. Akkor, ja, igen, az, hogy ha tudtok például tök mindegy hamacsis szervert csinálni, inkább egy ne hamacsis szervert csinálni, akkor írjátok meg, és akkor tuti bekerültek a csapatra, akár örökre is, hogyha úgy megkedvelünk titeket, vagy bárkit. Igen, hát minden lehetséges, az a lényeg. És akkor, hát most szerintem Várjál, még gondolkozok, hogy mit kell mondani. Hát tényleg, hát még vannak feltételek, nem? Hát nem, nincsenek. Hát igen, jó, tényleg, hogy egy kis... Nem, hanem, hogy lehet az illető lány, vagy fiú. Ja, fiú bármi. Akár fiú-lány is, hogyha... Igen, van olyan ember igazából. Mind a kettőt van. Igen. Mind a kettőt van. És a Skype nevünk a leírásban található lesz. A leírásban lesz található a Skype nevünk. És tényleg, az elején nem is köszöntünk. De köszöntünk. No, mindegy, sziasztok akkor most így az elején. De nem is az eleje, ez már a vége. Na hát akkor... Hát igen. Majd mikor lemegy a nap, akkor lesz vége. Nézzük a naplement. És akkor... Sziasztok! És amúgy... Sziasztok, mondd már, hogy sziasztok, mert lement a nap. Sziasztok!